Kedves nézők, a szívemnek csücskében néhányan benne vannak. Egyikőjük itt ül a stúdióban, Lippai Marian, nagyon nagy szeretettel üdvözöllek itt, ahová hazajöttél, hiszen ugye éveken át gyakorlatilag ez a televízió a te egyik nagy szerelmed volt, ha lehet ezt mondani. Milyen érzés most itt ülni a stúdióban? Hát a tükörnek nagyon megörült, mikor bejöttem, hát nagyon-nagyon jó érzés volt tényleg. Hát ez tényleg a második otthonom volt, ez szó szerint, ahogy mondod, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a meghívást, és hogy itt lehetek. Bár ott a baszékbe is szerettem ülni, de most itt is nagyon jó, igen. Úgyhogy köszönöm. Gyakorlatilag egy mozgalmat hoztál létre, az életkedvelők immáron 300 000-en vannak, ami azt hiszem, hogy egy hihetetlen nagy szám. És amikor te elkezdted gyakorlatilag ezt a kis blogot írni, akkor gondolom, hogy nem számítottál ekkora. Nem is tudom, hogy sikernek nevezzem-e, inkább ilyen nagy támogatóbázisra, akik mögötted vannak. Egyáltalán mikor gondoltad azt, hogy mindez, amit átéltél, azt így blog formájában közé teszed? Hát ugye, amikor én a nézőktől is elköszöntem, az 2011-ben volt, februárban, és én egy ugye fölköltöztem Budapestre, én ott kezdtem kvázi új életet, újjászülettem, így is mondhatnám. Itt teljesen új alapokra helyeztem az életemet, és kezdtem újra felépíteni önmagamat is, meg a lelkemet is. És utána, amikor Budapestre költöztem, az én 2 évig nem dolgoztam. Pedig persze hittem magamban, hogy azért én egy jó televíziós szakember vagyok, jó rádiós szakember, biztos találok munkát. De aztán a sors úgy hozta, hogy Marianna nem talált munkát, viszont a jó Isten megadta a lehetőséget nekem arra 2 év után, hogy így elkezdtem írni, és megcsináltam ezt a blogot, ami tényleg egy ártott bloggal indult. Én nem úgy indultam neki, mint nagyon sokan, akik valamibe belekezdenek, akár egy üzleti vállalkozás, vagy bármi, hogy fú, na majd most, fú, majd meglátjátok ezzel, mekkorát álltok. Tehát bennem még csak ez fel sem merült, ez a gondolat. És akkor elkezdtem ugye írni 2013-ba, és igazából tényleg ez a kapkodtam a fejemet, hogy úristen. És én csak a Facebookon, tudod, az ismerőseim körébe próbáltam ezt promóciózni, hogy gyerekek, hogyha esetleg rákattintanátok erre, olvassátok, mert ezt most írtam. És annyian kezdték el aztán utána még idegenek is követni, meg olvasni, hogy így kapottam a fejemet, hogy úristen, már 1000-en, már 1500, már 2000-et, ez a vizes ruházni kellett. De hát közben meg szárnyaltam, és boldog voltam, és ezt pontosan tudja mindenki, hogy az ilyen az mindig dopingolja az ember. Tehát, hogy akkor tudod, hogy ezt nem hagyhatod abba, mert ez valami jó, és az emberek szeretik. Úgyhogy így indult, kérlek szépen, ez a blog. És mára már ugye kinőtte tulajdonképpen a közösségi oldal kereteit, hiszen te nem csak olvasható vagy, hanem látható, hallható, jössz-mész az országban, és gyakorlatilag ezt a fajta életkedvet, mint egy infúziót így befecskendezed a véráram körökbe, legalábbis azok számára, akik ugye nyitottak. Hát most ezen a héten itt Nyíregyházán is jártál, és nem csak hazalátogattál, hanem ismét találkoztál emberekkel. Kik azok, akik most újabb életkedvel fertőződtek meg, vagy legalábbis gazdagodtak? Igen, egy nagyon lelkes kis csapat, a Lógjunk Anyuval Egyesület hívott meg engem. Ő anyukákból állnak, kisgyerekes anyukák, akik azért felismerik azt nap, mint nap, hogy azért az életük nem csak arról szól, hogy a gyerek és a baba és a tápszer és a pelenka és a nem tudom, hanem azért csináljunk valami aktív dolgot, legyünk együtt, és táncikálnak, összejárnak, és egyébként sok jótékonysági rendezvényük is van, és gondolták, akkor engem meghívnak magukhoz, mert hogy bizony azért az ember, ez egy olyan, az anyai szerep, hogy képes vagy úgy belesülni az anya szerepbe. Nem tudom, most nagyon csúnya szót használtam, de ez a 6 hónapos, 7 hónapos a kicsid, és úgy jó, örülsz a gyereknek, meg jó, hát végül is őt akartam, de a tököm már úgy arra gondolsz, tehát, amikor már ilyen mártírrá válik az anya? Igen, és már azt is, mert úgy el van benne fáradva, meg neki semmi, ő neki semmire nincs ideje, meg csak a gyerek, tehát, és utána ez a magadat elkezded a tükör előtt is sajnálni, de szegény én. Milyen rossz neked. Igen, és ők ezt felismerték, hogy állj, azért ezt mi nem szeretnénk, és akkor meghívott engem az Évi, és mondta, hogy figyelj, gyere el, és rázzál fel minket, légy szíves. Adjál láthatatlanul 2 nagy büdös pofot, mert muszáj megértenünk. És engem most ezért hívtak el az anyukák, és tök jót beszélgettünk, és valóban, hát súlyos problémák vannak, de ez kétségtelen, de én azt gondolom, hogy amikor az embert valami pozitív impulzus ér,
amikor tudod ott másik embert kicsit tolni, és még fogékony is arra, hogy engedi, hogy tolják, akkor ez egy nyerő dolog mindenképpen, és itt most sikerült, illetve hát ugye a könyvtárban egy másik előadás is lesz. Hát tulajdonképpen annak a címe Család, Hit, Szeretet. Ott én nagyon szeretnék nagyon sokat beszélni a család jelentőségéről, az édesapák szerepéről, az édesanyák szerepéről, a párkapcsolatról, a házas életről, akár a szexualitásról, mert az is hozzátartozik az életünkhöz, szerves része. És arról, hogy igazából tényleg egy család nagyon jól tudna működni, hogyha sokkal nagyobb szeretet, megértés és összetartás lenne a belső otthonunkban. Ugye csupa olyan dolog, amire mindenki vágyik, az egészségre, a boldog párkapcsolatra, tényleg a szerelemre, illetve hát utazásokra, mert ugye azt gondoljuk, hogy az életünk ettől lesz nagyon-nagyon különleges. Amikor esetleg teljesen hétköznapi dolgokban is tudsz kapaszkodót vagy segítséget nyújtani az embereknek, és tényleg az átlagember azt gondolja, hogy téged nem érhet támadás, én azt gondolom, hogy még akkor is ér, mert hogy sajnos ebben az országban még egy Teréz anyunak is vannak ellenségei. És gondolom, hogy neked is vannak azért negatív pillanataid, vagy nehéz napjaid. Kik okozzák ezt? Az élet úgy unblock, vagy éppen mondjuk ennek a tevékenységnek a során esetleg a támadások, ha vannak, nem tudom, csak feltételezem. Köszönöm a kérdést egyébként, igen, tehát én azt gondolom, valószínűleg nem csak itt Magyarországon van ez, hanem a világ bármely pontján, csak ugyan róluk kevésbé tudjuk ezt, vagyis legalábbis az életükről. Én azt gondolom, ehhez egyébként nem kell közszereplőnek lenni, hogy legyen egy negatív érzés, amit kapsz egy másik irigyembertől, vagy féltékenytől, de igen, én is kapok ilyeneket a munkámból kifolyólag is, vagy azért sok mindennel meggyanúsítanak engem is, hogy, és ezt most kimerem így nyíltan mondani, nincs ebből semmi probléma szerintem, mert én ezt már levetettem magamról, hogy mert hogy a kislányomat hozom én föl ebbe az egész sztoriba. Na most én nekem erre nagyon egyszerű a válaszom, nekem már most a második kötetem jelenik meg, amiben körülbelül 300 gondolat van mind a kettőben. Egyikben sincs benne a kislányom, hanem a lelkemből íródott gondolatok vannak benne, ami Istenről szól, hitről szól, családról, szeretetről, szerelemről. Vagy minden évben megjelenik a naplóm, a határidő naplóm, motivációs gondolatokkal tele, amit szintén én írtam, abban sincs benne a kislányom. Az előadásaimon éppen, hogy érintem őt, én tényleg tolom az embereket abba az irányba, hogy az élet sokkal értékesebb attól, mint hogy elcsesszük. Tehát, hogy jobban értékeljük a szeretteinket, meg a családunkat egyébként, pedig a negatív kritikákra, vagy a beszólogatásokra, vagy a bántásokra, én megmondom őszintén, már túl vagyok ezen, mindig mérlegelek. Megnézem a 100 emberből, hogy mennyi az a 2, aki most úgy gondolja, és van 98, aki imád, szeret, kedvel. És azt gondolom, hogy ha ezt a mérleget megnézzük, akkor a 98-nak hiszek. Ha fordítva lenne, akkor már elgondolkodnék rajta, hogy ajajajaj, Mariana, valamit tényleg nem jól csinálsz. De így azt gondolom, hogy én jó úton járok, meg hiszek magamban, tudom, hogy jó úton járok. Tudod, azon gondolkodtam, hogy és miért lenne baj, hogyha mondjuk nem 2%-ban, hanem 20%-ban szólna a kislányodról, bármi, akár a naplód, akár a gondolataid. Tehát én azt hiszem, hogy tényleg azt kell nézni, hogy ki az, aki felül a szeretet jön, és oda koncentrálni. Mostanában egy perces kis motivációs videóid is vannak. Ezeket így megkomponálod, vagy előre kitalálod, vagy hogyan készülnek ezek? Nem találom ki. Most is például tegnap, vagy tegnap előtt jöttem az M3-ason, és tényleg anyukámmal beszéltem telefonon, és már negyedjére hívott a pályán. Tehát ez a körülbelül, és én is úgy voltam, hogy mit felejtett már el, de körül. És akkor jött egy ilyenem, hogy de jó, addig jó, még hív. Uh-huh. És ez akkor jött így, hogy akkor Mariana leáll egy pihenőbe, leálltam. Nagyon jó, hogy mondtad, tehát nem autóvezetés közben készült. Ja, nem. Tehát leállok egy pihenőbe, fölteszem a kis telefontartóra, fölmondom egy perc, és már tolom föl. Tehát, hogy, mert akkor az érzés, az ki kell rögtön, hogy jöjjön. Tehát én nem szoktam itt tologatni, hogy jó, akkor még megérkezek, még meg nem. Most azonnal. Volt már főzés közben, és abba hagytam. Levettem a rántást, elzártam a tűzhelyet, és mentem csinálni, de ez így van jó. Úgyhogy nincs megkomponálva, mindig élethelyzetből adódik például nekem az, hogy miről beszélek. Én nagyon szeretek arról beszélni, bocsáss meg, ami az életünk része, ami mindenkit érint, tudod? Tehát én nem az, hogy meghallgatom, és azt mondta, hogy hát jó, de hát ez most engem mit érdekel?
Mert mindenkit érdekel, mindenkinek van édesanyja, azt gondolom. Én úgy gondolom, hogy ez tulajdonképpen már a munkáddá vált, és nem hiszem, hogy ebből nyugdíjba lehet menni, de vannak egyébként más irányú terveid, hogy egyszer majd esetleg ebből egy picit visszalépsz, hátrébb lépsz, bár úgy gondolom, hogy motiválandó emberek mindig lesznek. Most mondtad ki a módka, a férjem is ugyanezt mondta, azt mondta nekem, hogy édesem, végülis, amit te csinálsz, ez egy tök jó dolog, mert végülis ez 65 évesen is csinálhatod. Szóval én szeretnék innen nyugdíjba menni, az az igazság. De tényleg, tehát sajnos lelki sérült, lelki beteg, mindegy, hogy minek nevezzük, lelki fájdalommal élő emberek mindig lesznek, tehát mindig szükség lesz arra, hogy valakin segíts. De ha már csak azt a két embert nézzük, például azt a negatívat, akiről most az előbb volt szó, tulajdonképpen soha nem az egészséges embernek van szüksége orvosra, hanem a betegnek. Na most, ha azt nézzük, az irítség meg a féltékenység is sajnos egy népbetegség, de az a jó hírem, hogy gyógyítható. Így van, van egy olyan mondás, hogy annak az embernek van a leginkább szüksége szeretetre, aki a legnehezebben szerethető, van, vagy a legkevésbé van, szerethető. Van, hát köszönjük szépen, mi tényleg nagy szeretettel hívtunk, és mi a 98-as táborba tartozunk. Gondoltam. Várunk téged vissza máskor nagyon is. Szépen köszönöm.